Mindenki kíváncsi rá, köztük én is, hogy a Dacia Spring mit is bír igazán télen. Én amondó vagyok, hogy nem extrém mínusz 20 fokokba kell letesztelni egy autót, hogy mennyit bír, hanem az átlagos téli hőmérsékletben, ami 0 fok körül van. Tegnap brutálisat havazott, tényleg nem kimélt minket, ma kezdett egy kicsit olvadozni, és úgy döntöttem, hogy a környékünk legmagasabb hegyére, a Hargita hegységbe ki fogok menni ma ezzel a Springgel. Többen mondták a kollégák közül, hogy hát ez nem igazán fog sikerülni, de én optimista vagyok, mert annó próbáltam kimenni Dévú Tikóval, és lazán kiment. Ezek a kis autók, amelyek ilyen könnyűek és vékonyak, a kerekeik nagyon jól mozognak a hóba, sokkal jobb, mint egy nagy nehéz bármi. Mindegy kicsi szöcske elvileg ki kéne pattogjak. Mindent lenulláztam, 186 km-t mutatott a tippelőóránk, jelenleg 191-et mutat. Nagyon kíváncsi vagyok. Azt tudom, hogy mikor mínusz 6-7 fok volt, akkor csak 136 km-t mutatott, úgyhogy ehhez képest nagyon optimista vagyok. Itt ami a legnagyobb kérdés számomra, és nektek is szerintem, ami egy érdekes tényező lehet, az az, hogy havas úton mennyi fog lefogyni ebből a hatótávból. Bekapcsoltam az Eco módot, biztos, ami biztos. Az összes tényező, ami egy autó hatótávját tudja rontani, külső tényező, az jelenleg teljesül, mert az időjárás nem az igazi. Az útviszonyok itt még jók, mert le van takarítva az út, de ott kint teljesen havas, úgyhogy lánccal is kell majd kimenjek. Mi az átlagsebességünk, hányan vagyunk, én most jelen pillanatban egyedül vagyok, csomagok nincsenek, és nem is hajtok nagyon, 60-nal megyünk, ez így szerintem korrekt. Melegítőt azt 1-es fokozatra benyomjuk, ezzel is mind-mind mentjük a hatótávunkat. Jelenleg az autót itt Romániában 8250 euróért lehet megrendelni roncsprogrammal és állami támogatással, ami egy nagyon-nagyon jó ár, főleg, hogy több magyar nézőm is jelezte, hogy Magyarországon például ez sokkal-sokkal több, akár a duplája is lehet. Nem tudom, én amit tudok javasolni nektek, magyar nézőim, az az, hogy kell keresni egy barátot, akinek a nevére Romániában megvásároljátok, kell menni vele 5000 kilométert, az autó el kell múljon 1 éves, és kint Magyarországon nyugodtan be lehet iratni, addig pedig a fekete román rendszámmal lehet járni, szóval jobb ötletünk nincs, de ebbe bármikor tudunk segíteni. Én úgy vagyok vele, hogy most nem fogom kimélni, nem fogom nézegetni az órát, már 2-3-szor is magamra parancsoltam, hogy ne nézzek le, nem érdekel, megyünk. Hallám mennyit fogyaszt úgy, hogyha az ember nem azon gondolkozik, hogy elektromos autóval van, és nincs hatótáv. Így, hogy fent van a lánc, akadálymentesen suhanunk. Fogyott jót a hatótávunk, 130 km-t mutat most, és jöttünk eddig, mindjárt megmondom, 21,2 km-t. Tehát elég szépen leevett belőle, tegyük is vissza, hogy lássuk a megtett távunkat. Mondjuk egy 30-as átlaggal jövök már az eltérő óta. Ugye lánccal azért nem is nagyon kell száguldozni, ha nem muszáj. Én itt már feltettem, igazából csak a hegy lábánál kötelezik, de jobb, ha fent van. Biztos, ami biztos.
látszik, hogy egy pici autóról van szó, és hogy könnyű, nem lenyomja maga előtt az utat, hanem visz erre-arra. Na, lássuk. Csak elférünk. Köszi. Egyre meredekebb lesz, egyre kanyargósabb, és 85 km a hatótávunk. Elég kell legyen. Kilométert mutat a hatótávunk, 42% a töltöttség, azért szívja rendesen a hideg is, a domb is, a hó is, azt, hogy kell pergetni a kereket, ez azért rendesen megviseli a gépet, viszont lassan, de biztosan megérkeztem a Darasi Hargitára, 1801 méter. Annyira fúj a szél itt a tetőn, hogy alig 3 perc alatt azonnal buktunk 1%-ot és 2 kilométert. Meghökkentő belegondolni abba, hogy a Renault Zoe 10 évvel ezelőtt jelent meg egy ennél kisebb 22 kWh aksival, ami alig ment 130 km-t reálisan. Ez a kis Spring szerintem ma nagyon is kitett magáért. Indulok is vissza az Autogroup Simóhoz, lássuk, mit mutat a matek, amikor hazaérünk. Hatótávunk maradt, és összesen megtettünk 54,5 km, tehát 90 valami, hogyha összeadom. Viszont ez most kint az úton még valószínűleg vissza fog tölteni, amíg visszaérek a Simóhoz. No, hát nem fogom azt mondani, hogy érdemes Springgel minden nap felmenni a Hargitára, de azt nem mondja senki, hogy nem lehet vele kimenni. Az alig 79 km megtett táv alatt
Az autónk 158 kilométert veszített a hatótávjából, a kezdeti 186-ból 28 lett, ami azért nem semmi. Érződik az, hogy a hegy nagyon sokat kivett belőle, főleg az a 10 kilométer nagyon meredek a csúcs előtt. Egy biztos, négyen ugyanezt az utat nem biztos, hogy végig tudtuk volna csinálni. Úgy gondolom, hogy a súly ebben az esetben nagyon sokat számított volna. Annak is nagyon örülök, hogy nem volt -25 fok a Hargitán, mert akkor megint egy plusz veszélyfaktor. Viszont ezután az út után még jobban bízom a Springben. Ha a Hargitát kibírta, akkor nagyon-nagyon sok mindent kibír itt a környéken, és máshol is. Köszönöm a tesztautót és a támogatást az Autogroup Simon Dacia és Renault képviseletnek, a Renault Selection márka független használt autó hálózatnak, az EcoCar Skoda képviseletnek és minden partneremnek, támogatómnak, akik nélkül ezek a videók nem jöhetnének létre. A legnagyobb köszönet viszont mint mindig nektek jár. Köszönöm szépen, hogy támogattok, hogy velem vagytok minden héten. Extra tartalmakért követhettek YouTube-on, Facebookon, Instán. Jövő héten találkozunk egy újabb autóteszttel. Addig is vigyázzatok magatokra. Jó autózást nektek! Sziasztok!